nem meg lehetett. Semmi nem ment le. És nagyon kibaszott jó minden, és egy csöpp nem ment a számítógéped, és De. Nem. Semmi nem. Nem. Semmi. Semmi nem ment. Nem. Egy csöpp nem ment rá. És ebben kurvára biztos, hogy egy csöpp nem ment rá. Mert nagyon figyelek, hogy egy csöpp nem menjen rá. És ennyi, nem ment rá semmi. Semmi nem ment rá. Most leülök, kibaszom ezeket a pár, mert egy faszök, ez a hulladék szét, ez le van szarva, jövő héten megveszem Csabát, és lesz valami. Lesz majd. Ennyi. Látod? Ennyi. Neked most miből jön van? Semmiben kurva jól érzem magam. És most üljünk le, és hallgassunk zenét ideig. Hallgassunk zenét. Hallgassunk zenét! Ennyi, az meg. Nagyon jól érzem magam. Nekem ezt hiányzott, látod. Így van. Ülj le, légy szíves, üljetek, légy szíves.